A tavasz első pillanata. A természet csak most éredezik a hosszú tél után, de a víz már csillámlik, fodrozódik és remeg. Sudár éger oszlopok alatt a zöld rejtek árnyékában szépséges tündérek és torz szönszülöttek kergetőznek. Ők a megelevenedett horror világ lakói, az édesvízi gerinctelenek. Mélyén bujkálók az égbe vágynak. De sokat meg kell még tenniük, míg álmaik valóra válnak. Túlzott kíváncsiság végzetes lehet, ha egy halacska faágnak nézi az irgalmat nem ismerő víziskorpiót. A ragadozó rutinos mozdulatokkal csillapítja éhét, majd megosztozik a koncon egy águtánzó cimborájával. Kissé távolabb a búvárpoloska szerény étkel fogyasztására készül. Sejtelme sincs arról, hogy a sánta csíkbogár lárva már a nyomában jár. Fűszfák árnyékában csörgedező patak mélyén lesprédára az állarcos vadász. A karcsú acsalárvának elég egy óvatlan mozdulat, hogy állarcával megragadja, majd elevenen felfalja rokonát, a lapos hasú acsalárvát. Kicsiny erdeitóban már a tavaszi lombfakadás előtt is pezseg az élet. Az ebi halak a lombsátorral együtt növekednek. A rezgő kocsonyából kiúszva egyikük elindul felfedezni Parányi univerzumát. Ám nem jut túl messzire. Egy patakba hajított boros üvegszilánkjai miatt új divat hóbort hódít texeséknél.
A lakócső építésükről híres tegzes lárvák mostanában üvegből építkeznek. Persze néhány balfácán még mindig kövekkel bajmolódik, de a legmenőbbek már csak üveget használnak. A földhöz ragadt maradiak ugyan a jól bevált homokszemcsékre esküsznek, ám egy felvilágosult társuk meghallotta már az új idők szavát. Hínár erdő sűrűjében búvárpókok szemeznek, majd szerelmesen összeölelkeznek. A villámgyors párzás után azonnal ellobban szerelmük lángja. Pókapú csak a kedvező alkalmat várja a dobbantásra, miközben anyu már a petézésre készül. Elvirrad végre a nagy nap. Pók csemeték hagyják el a szülői házat, hogy belevessék magukat az élet sűrűjébe. Új lakhelyén a szorgalmasabbja takaros kis házat épít, ami mágnesként vonzza a lusta betolakodókat. Egy vízibolha csapatnak hála óriási a zsákmánybőség. Boldog-boldogtalan az apró ágas csápúakat falja. A lakhatási körülmények viszont nyomorúságosak, ami konfliktusok vége láthatatlan sorához vezet. Kissé távolabb, egy szúnyoglárvás placon bizonyíthatja rátermettségét egy pókivadék. Ha megoldja a ráváró feladatot, akkor jöhetnek már a méretesebb trófeák is. Enervált lópióca lassan magához tér, és kutakodni kezd. Tekergőzve vizsgál át minden zegzugot, hát ha valami finomságra lel. Nem messze innen egy földi giliszta tér át vízi életmódra. A csobogó víz oxigéndús, ezért zökkenőmentes az élő helyváltás. A szelvényes kalandor vesztére féreg rokonába botlik. Így fantasztikus felfedező útja Pióca bendőben ér véget. A víziskorpió fogólábát tisztogatja. Ez rosszat jelent a sávos szitakötő lárvára nézve.
fogólábból hirtelen lábfogó lesz, ami megpecsételi a hosszú combú szerencsétlen sorsát. Végtelen fájdalom és táncra perdítő jókedv ugyanakkor és ugyanott, a kicsincsermely sötét rejtekében. Sodródjunk tovább az eseményekkel gátlástalan paraziták közé. A köves hordalékon elátkozott kérészlárvák cipelik súlyos terhüket, az árvaszúnyog lárvát, mely apránként falja fel védtelen testüket. A kihízott élősködő végül bebábozódik, majd elhagyja a gazdát. A felszabadult kérész pedig utódai révén szolgálja tovább a parazita faj fennmaradását. A csillogó szemű hátonúszó poloska igazi gyönyörűség. Szerencsétlen áldozatai persze nem osztják-e véleményt. Most azonban ő kerül nagy pálcba, mert összekülönbözik a vad vízi skorpióval. Ez meleg helyzet volt. A nagy ijegységre jó lenne valamit harapni, gondolja, és a tettek mezejére lép. Lecsap egy vízi ászkára, majd a felszínen kiszívja testfolyadékát. Miután végzett, alapos tisztálkodásba kezd a kiüresedett rákpáncél árnyékában. A vízfenéken bolharákok szorgoskodnak. Gondtalan hancúrozásuk közben fel sem tűnik nekik, hogy egyik társuk éppen életével fizet óvatlanságáért. Ágak. Fent az égen, és lent a vízben. Egy vízi ág hirtelen életre kel. Az ág utánzó botporoskának ma jó napja van. Sikerült elejtenie egy szitakötő lármát. Riadt halacska téved a sötét ágerdőbe, hol óriási szemek követik minden mozdulatát. Az acsalárva csak a megfelelő pillanatra vár, hogy elkapja kiszemelt áldozatát. Miután a főnök jól lakott, lapos férgek és egy vízi skorpió lárva lakmározik tovább a megcsócsált haltetemből. A molnárkák a víz tükrén korcsolyázva élik aranyéletüket. Ha megszomjaznak, csak kortyintanak egyet az alattuk lévő vízből. Az aperitív után jöhet a lakoma. Az árvaszúnyog elvéti légtornász mutatványát, így molnárka eledelként fejezi be földi pályafutását. Még egy kortyintás, és jöhet a desszert.
Egy vízbe fúlt óriás, a lószúnyog. Az égen sötét felhők gyülekeznek. A mélyből vadászni indul a szipókás halál. A víziskorpió mélybe rántja a jól lakott molnárkát, így szerepcserét követően folytatódhat tovább a kieszik meg kit társas játék. Ágas kopoltyús kérészlárva egy valóságos vízitündér lépdel kecses, kimért mozdulatokkal a vízfenéken. A föld színén évmilliókkal ezelőtt megjelent teremtmény minden porcikája a természet csodáját hirdeti. Előrelép és megtorpan. Finoman legyint, majd meghajol. Mintha egy primadonna játszana a patak színpadán. Lapított és mozgékony. A csobogó patak szülötte ő, az erezett kérészlárva. Ahol mást elsodor az esőket követő vízroham, ott ő erősen kapaszkodva meglapul. Célja túlélni a sebes áramban, majd párral elni és meghalni a légben a kimerítő rajzás után. Vizekben és patakokban élő teleszkóp szemű kérészlárvák, szorgos legelők, jámborfajták. Az ezüst harang lakója színre lép, és nem hibázik. A búvárpók zsákmánya a leggyorsabb vízirovar, a búvárpoloska. Villámgyors akció után lakoma a harangban. Épp hogy elfoglalja őrhelyét, mikor furcsa betolakodó, egy légi vadászlárva érkezik. Rosszkor van a rossz helyen. A gyors halál jut neki osztály részül. A vízifátyolka veszélyes ellenfél, mégsem menekülhet. A Spice-ból nézheti végig a búvárpók rituálét.
gyorsaságon van még mit javítani, ám ne becsüld le soha az ellenfeled, mert könnyen csáprágók között végzed. Hangzik a bolharákoknak szóló bölcs tanítás. Elsuhanó árny jelzi a vadászigény kezdetét az oldalgóktól hemzsegő fövenyen. Vérszomjas, a csalárvák öltögetik kanalas fogószervüket a mit sem sejtő bolharákok felé. Az sem lohasztja vadász szenvedélyüket, ha faágba harapnak. Mert a végső szó úgyis az övék. A halálra ítélt számára nincsen kegyelem. Megvárja inkább, míg szájába repül a sült galamb. A vízi skorpió már idegesebb fajta. Úgy véli, sok kapkodásnak jól lakás a vége. Végül neki is igaza lesz, így már fittyet hány a pimasz bolharákokra. Azért, ha kell, visszatér a komótos módihoz egy váratlanul felbukkanó víziászka kedvéért. Példáján felbuzdulva beindulnak az ifjonc vízi skorpió lárvák is, bizonyítva, hogy nekik is van keresni valójuk a rákvadászok nemes vetélkedésében. Megcsillan egy színezüst pók a vízben, majd csodák csodájára a felszínre mászik. A parti vidra pók csak félelmében bújik a mélybe, egyébként a víz tükrén kutat Molnárka zsákmány után. Betájolás, ugrás és harapás. Az eredményes molnárka vadászat tuti biztos receptje. Több szem többet lát, tartja a pókmondás. Nem véletlenül. Mindent látó szemeik elől senki sem rejtőzhet el. A pataköblök felszínén vízmérő poloskák tanyáznak. Különös lábsimogatásukat életösztönük diktálja. Ha ugyanis kócos lábszőrzetük miatt beleragadnak a vízfelszínbe, az a végüket jelenti. Portyázásaik során vízbe fúlt robarhullákra vadásznak, melyeket tűhegyes szipókájukkal felnyársalnak és kiszipolyoznak. Táplálkozás közben sem feledkeznek meg arról, hogy túlélésük záloga a jól fésült lábszőrzet, amiért minden tőlük telhetőt megtesznek. Thank you.
víz felszínen járják őrült körtáncukat. Ha már elszédültek, lebuknak a mélybe pihenni. Majd tovább kergetőznek. A zöld szentélyben levelek szállnak a vízre, míg átsuhanunk a buja ős rengeteg fölött. A keszegusza ágak között meg-megcsillan a titokzatos víztükör. Most már tudjuk, mert saját szemünkkel láttuk, hogy a tükör túloldalán különös csodavilág honol. Kitárulkozó táj fölött elrepülve is rabul ejtik tekintetünket a sejtelmesen felfénylő vizek. A felhők fölé szállva is visszahúzza szívünket a csalitos mélyén csobogó patak. Az élet bölcsője a csendesen csordogáló víz, hol évmilliók óta ugyanúgy éli világát, a vízi gerinctelenek ősi népe. Hajnali derengésben, rügyező fák árnyékában, a csillagos ég alatt.